Szóval, ha őszinte vagy, akkor azért vagy szemét, mert őszinte vagy, és akkor beletalálsz a kis egóba. Ha nem vagy őszinte, hanem csak azt mondod, hogy jó vagy, akkor végül is oké, tehát elhiszi, és akkor lehet, hogy 1-2 hónappal tovább fog táncolni, mint amúgy táncolna, de elmegy versenyre, nem kapja meg az eredményt, akkor ugyanúgy te vagy a rossz. De miért? Mert akkor miért nem mondtad, hogy mi a rossz? Na, ez is például, menjünk akkor egy picit tovább, jó, hogy versenyen nem kapja azt az eredményt. Én vagyok a rossz. Várj, vége. Mondjátok, hogy mit gondoltok erről. Igen, ezt már mondjátok, igen. Írjátok be kommentben, igen. Na minden, nem. Tehát, ott vannak a versenyzők, akikkel napi szinten foglalkozik az ember, heti 3-szor legalább x órányit. És ez nem magánóra, hanem egyébként is, mert ez egy nagy tévhit, hogy az edző az akkor foglalkozik csak a táncossal, amikor éppen magánórát vesz, vagy táborban van, vagy bármi ilyesmi. Ezt el kell felejteni. Miért ülünk most mi itt ketten? Azért ülünk itt ketten, mert pont ezeket a dolgokat beszéljük ki, amikor hazaülünk este 10 órakor, pont ezekről szoktunk beszélni, miközben vacsorázunk, hogy az alfonszka hogy lesz jobb. Hogy az alfonszka hogy lesz jobb, az alfonszkának hogy kéne eljutatni az agyáig azt, hogy ő úgy gondolja, ahogy mi szeretnénk, vagy bár érted, tehát, hogy tudjunk rajta fejlesztést végezni. Milyen legyen a felsője? Ne ellenkezzen avval, hogy tudjuk fejleszteni, mondjuk, tehát ne álljon ellen a fejlődésnek, mondjuk így. Így van, hogy Alfonszkának milyen legyen a felső. A párjának. Alfonszka hol megy utána versenyezni, a párja hogy nézett rá Alfonszkára, a párjának milyen ruhája legyen, igen, ilyenek. Jó? Milyen sminkje legyen, milyen haja legyen. Tehát ez egy nagyon-nagyon összetett, és nem korán sem ez abban az 1 órában dől, vagy hogy mondjam, foglalkozva van a párosra. Ez csak kívülről így látszik, hogy ezek milyen jó nekik, mert ők olyan kevés órát dolgoznak. Mi nem kevés órát, mi nem 8 órában dolgozunk, hanem 24-ben. Jó, néha alszunk, de annyi, de hogy ez nagyon sok energia, idő, gondolkodás, stressz. És akkor jön a verseny. Minden. És ugye mi még ketten is vagyunk, tehát nekünk jó, mert mi alapból tudunk véleményt egyeztetni, vagy akár ütköztetni, és ez egyébként tök jó. Tehát, hogy én sajnálom, akinek egyedül kell csinálni egyesületet, vagy bármi, mert annak dupla annyi dolga van, gondolkodása van, és tehát, hogy nekem nagy szerencsénk van, nagyon nehéz. Nagyon nehéz. Én úgy gondolom teljesen. És hogy verseny, ugye egész héten foglalkozunk velük, oké, elmegy versenyre, majd ott van X, legyen 9 pontozó, 7 pontozó, tök mindegy. Igen. 7 pontozó alkot egy véleményt. Mindenki másféle felkészültségi móddal mondjuk tegyük fel, más szemmel, más, jó, nagyjából azért egyfajtának ilyen pontozási szempontoknak, de akkor is emberek vagyunk, tehát ez mindig is szubjektív marad. Az, hogy éppen melyik pillanatban nézett rá, az, hogy valakinek tetszik az, hogy kicsit rosszabb a tartása, de nagyokat mozdul a teste, és most latiról beszélek, vagy baromi jó a tartása, de semmit nem mozog a teste. Így van. X, megint van csak benne azok a jellegzetes. Nője vagy férfie, melyik pillanatban, melyik oldalról látta a táncos egyáltalán, és már itt is, hogy észrevette a táncost, mert miért ne lehetne, de miért lehetne? Ez hát egy nagyon mezőnyben? Így van, ott van 12, és most ez most csak a magyar, de a nemzetközire, amiről nem sokára beszélünk róla, megint csak az angol versenyekről, az meg tényleg rutri, de maradjunk a basic osztálynál, jó? Tehát így most könnyebb, az majd egy másik téma. Hogy ugye... Akkor is azt mondom, hogy 10 páros van, 10-ből meg 6-ot kell csinálni. Így van, tehát az konkrétan a fele, és számtalanszor van olyan, és mivel pontoztunk is, meg szoktunk is pontozni, minden, számtalanszor van olyan, hogy ott, mit mondta, 12 páros van, 6-ot kell, le kell felezni. Igen. De nekem 9 tetszik. Igen. És akkor is csak 6x-et adhatok, és ez a legrosszabb, és ez csak akkor és nem azt jelenti, hogy a 7. Igen, és nem azt jelenti, hogy a 6-nak tudta extra, 7-8-9 az akkor rossz szar, és nem szeretem, és nem, hanem egyszerűen az embernek ott rossz érzése van, hogy én 9-et akarok tovább juttatni, és csak 6-ot tudok. Igen. És nem azért, mert az ember utálja azt a másik 3-at, mert meg hú, meg H, hanem azért, mert csak 6-ot juttathatsz tovább. Ennyi, ez be kell felezni. Ez a rossz. Ez a szabály. Így van.
ezzel nem tudunk mit kezdeni. Igen. És utána igazából a 6 is lehet nagyon szuper, persze, de utána persze. mégiscsak egy lesz valaki, aki megveri. Persze. De vegyük föl, jön a páros, hogy ő neki nem az sikerült, ami majd nem úgy sikerült, ahogy ő gondolta. Tegyük fel, mondjuk ő nem jutott be a döntőbe. Legyen így, lett csak 8. Igen. Akkor tegyük fel, ott voltál a versenyen, mint edző, láttad, igen. Van egy behatásod, egyébként te tisztában vagy a páros értékeivel, a te véleményed szerint benn lett volna a döntőbe, de igen. Nincs bent. Kérdezi a páros, hogy de miért nem voltam bent Dása néni? Mi a válasz? Ja, és így, igen. Mi a válaszunk? Ez nagyon nehéz, tehát ez tök nehéz megfogalmazni, hogy mi a válaszod, mert ilyenkor szoktunk mondani, és szerintem igen. Nem titok, ja. Nem mi álltunk ott igen. A parkett szélén. Tehát, hogy az edzőtől kérdezd meg azt, és ez szerintem egy tök jó, kérdezd meg azt, hogy figyelj, vagy küldj egy videót neki, vagy láttad, vagy mibe tudnék fejlődni, hogy legközelebb döntőbe jussak. Nem kell semmit csak izélni, hogy ezek a pontozók, ezek reálisak, meg hagyjuk már ezt az egészet. Jó, tehát ne állandóan másikba keressünk. Kérdezzek, mitől tudsz fejlődni? Mitől leszek én jobb? Ennyi. Igen. Ez a legjobb kérdés az edzőt felé. Mitől leszek jobb? Mitől fogok jobban táncolni? Puff. Kész. Ennél több nem kell egy edzőnek. Az edző ilyenkor szárnyal, azt mondja, igen, ez a páros, vagy ez a gyerek, vagy ez a lány, ez fejlődni akar. Kinyitotta a kiskaput itt, és várja az infót, hogy na, mibe tudok majd, vagy mibe tudunk neki segíteni, vagy mibe tudjuk az edzőnek is segíteni. Ez a legjobb, de az, hogy ez a verseny utáni hercehurca, hogy ki miért oda, és miért nem oda, és hogy ki, hogy... Ki mit adott, mit nem adott, tehát, hogy ki szeret, ki nem szeret. Hát ha táncolsz, akkor táncoljál, és itt vége is van, és itt le is zártam mondani valamit. Táncolsz, akkor táncoljál. Nem is kell be, ebben nincs is több. Jó, és táncoljál, majd fejtegetjük ezt majd még az angol versenyen inkább. Igen. Jó, mert ez nem, tehát az egy szóval, igen, az egy megint egy másik tészta, hogy megint érdekes. Egyébként, ha visszatérünk arra, hogy miért, tehát például utána, hogy abba hagyni, például a sok rossz eredmény után is tudnak abba hagyni a párosok, ha már itt tartunk. És igen, akkor igen. Azt mondod, hogy oké, akkor mi a teendő? Vagy azt mondja a páros, hogy de én harcolni akarok, és akkor én kivárom azt a pillanatot, hogy egyébként jobb eredményem lesz, mert miért? Mert lehet, hogy egyébként tök jó edzésen, mert utána a versenyre kimegy, és nem jó versenyző. Akkor lehet, hogy neki ki kell várni, és menni kell versenyre, mert különben nem tudja leküzdeni a verseny problémáját, vagy verseny, nem tudom, stresszt, és akkor vagy mit csinál, megint csak ez a nem sikerült, nem tudom, 5 versenyen voltam, igen. 5-ből mondjuk nem jutottam be a döntőbe, de nem volt. Mondjuk 3 nem sikerült, igen. 2 meg olyan közepes, de nem voltam első, mert nekem csak az első hely a jó. Igen. És akkor azt mondod, hogy akkor ne haragudj, de nem a te sportod ezt. És akkor nyugodtan hagyd abba, mert egyszerűen, tehát hogy ez a tánc számomra, ez egy maraton. Igen. Tehát ez nem sprint. Itt nem az van, hogy befutottam elsőként. Megnyertem, itt igen, így lesz. 12 éve táncolunk együtt. Soha nem az volt, hogy innen indult, itt vagyunk a csúcson, és majd sem megyünk. Igen. És csak az első helyünk van. Hát azt nem is lehet szerintem azt megcsinálni. Tehát, hogy és itt egyébként eldől az, hogy ez a sportoló az eredmény miatt csinálja, vagy a tánc miatt és csinálja. Szerinted a mai sportolók inkább, tehát megint az ifjúsági korosztály, meg ez a junior, igen, szerinted többen csinálják az eredmény miatt, vagy maga a tánc miatt? Tehát vagy úgymond a sport miatt. Az eredmény. És az eredménye fontos. Tudod miért? Ezt is meg tudtam fogalmazni, mert így gondolkodtam már 5 percet. Mert akkor ki tudom rakni az Instára, hogy nyertem. Mert az, amit kirakom az Instára, az fontosabb, és mindegy, hogy milyen tánccal, minőségileg, de az, hogy ki tudom rakni a TikTokra, tök mindegy hova, ahova éppen vannak, hogy én nyertem ezt a versenyt, és eredményes vagyok abban, amit csinálok, mert az fontosabb, mint hogy azt mondani, hogy kijárok egy olyan utat, vagy egy olyan karriert, hogy lehet, hogy így voltam, hogy le-föl, de megtanultam táncolni, és egyébként meg pont azért, és szerencsére vannak olyan táncosaink, nekünk is másról nem tudunk beszélni, hogy akik a tánc miatt csinálják, vagy azt mondják, hogy meg akarom érteni a táncot, én már... A Riccardo Salvatore
és Ricardo Salvatore-tól akarok gyereket, és vele akarom leírni az életem, és nekem most megy közé, hogy én most akarok. Az Alfonsz, hát lehet, hogy ez nekem így sok lesz, mert nézem az órámat, azt megtettem 15 000 lépést ma, és nem biztos, hogy ez a 3250-et még itt tenném meg a táncterembe. Igen. A tevékenységet unja meg az ember, amit csinál, szeret, nap mint nap, de nagyon sokáig csinálja, és egyszerűen már nem okoz rá neki örömet. Igen, de én nagyon szkeptikus vagyok ebben kapcsolatban, mert én számomra az, hogy 1, 2, 3, 4 év után csinálok valamit, és kiégek, az én bezárkodok, és nálam ilyen nem létezik.